De most nem tudom amúgy a... most mi itt a probléma, kedves Foxynak amúgy, hogy azzal a kijelentésemmel, hogy egy Twitch streamet a streamerért kéne nézni. Amúgy, by the way. Ezt külföldiek is kijelentették, hogy amúgy egy... egy streamet az emberek nem azért néznek, mert amit a streamer csinál. Hát azért... Vannak olyan streamerek, akik... Azért ezzel várjunk, tehát az okay, érdeklődési kör... Bocsánat, itt szembe jött egy téma, hogy én annyit mondtam, hogy elvúd, igen. Akkor én most azt fogom mondani, hogy most vegyem... Most... hogy mondjam ezt? Tehát... Menjek el a fölött, hogy Evgood például... Zalán csetjén rágalmaz ezzel, mikor azt mondtam Liszeknek a nevébe, hogy... Tehát például most elmondom Zalán, mi volt a csetenem, megkérdezte. Például ez volt a cseten, hogy kedves Evgood, mert kimondom a nevét, mert ő írta a Zalán csetjére. Mikor Liszeknek azt mondtam poénból a nevébe, hogy Néma C, ő kijelentette Néma C, másodnál a pipa. Biztos nem rám értette, nyilván bárkire értette amúgy. Meg nyilván Reki se azért tegelt be engem a cseten, hogy rólam beszéljen és engem rágalmazzon. Tehát, hogyha engem rágalmazunk, és csak mert te véded Evgoodot, akkor én vagyok a szaralak. Mert annyit mondtam, hogy Evgood. Az az ember, aki amúgy... Akkor ha már rágalmazunk. Az az ember, aki amúgy nyíltan más streamereket rágalmaz. Jó? Örülsz? Azért akarják, hogy Low Rahimét behívd a streametbe, hogy őt is szép mémeljék. Röviden, tömören, Evgood. Úgyhogy ja. Most legalább egy normális téma van. De most megint felveszed, látod? Nem, csak a faszom ki van az, hogy talkshowzunk. De támasztás és nem megbeszéled, vágod? Elkezdtünk valamit Zalán az első napon Vince McKenzie-vel. Elkezdtünk valamit, egy talkshowt, témázgattunk, és bejön 4 gyökér, és felborít mindent. Ne indulatokkal meg izé, hanem normálisan, srácok, problémátok van, fiú, gyertek fel a Discordra, és akkor megbeszéljük, hogy... és akkor ennyi. Na, itt van Fox. Kamerát kapcsolj be, hagyj lássalak. Geci, hajnal 2 van. Kapcsolj be a kamerát. Azaz. De akkor többieket is hívjátok be, ennyire be, mert 8-an beférünk. Mi a probléma? Akkor beszélgessünk egy jót. Jó, hát. Liszek... Hát, vagy így most töttel vagyunk, jöjjön már még be valaki. Valaki, jöjjön már be. Gyertek. Hát ugye Evgood jöhetne, csak Evgood nem vállalja fel az art. De kajak, most fejtsd ki, mi a probléma ezzel? Elküldtem. Azt, hogy Zalán talkshow, és mindenki vállalja a kamerát. Nem erről van szó, arról, hogy el nem vállal a kamerát alapból. Ez nem van a bajod. Ne tereld itt a talkshow. Miért lenne a bajom? Nem, ezek, az a baj, hogy erről van volt, ezeket nem tudod utólag megváltoztatni. Nem tudsz úgy backpedálolni, ahol annyira szeretnél. Csak undorítom, amit csinálsz, és senki nem hív ki. Aha. Nézd meg gyerekek, kettelt a Twitch-ben azt már főnökösködik. Nem vállalom föl magam cset. Nem főnökösködök. Nem azt mondom, hogy jobban csinálok bármit nála a Twitch-en. Akkor hívd be a beszélgetésbe, és vállaljon fészkemet, mert itt mindenki fészkemet vár. Nem azzal van, mert nincs fészkemje. Zalának a talkshow-nak az a szabálya, hogy fészkemes beszélgető partnerek vannak. Itt azon van a hangsúly, igen, és az hogy fészkemje. Hát ennyi a releváció. De nézd meg azt a klippet, hogy valakinek az anyját szidott azért, mert valamit mondott a Fortnite vajnokságodra. Szerintem ez normális rá? Szerintem egy... Szerintem én például érzem, hogy aki így esportban... De nem érdekel, hogy te vagy az egyetlen. Te ezt képviseled. Ezeket a reakciókat adod a nézőinek, ezt tanítod nekik, hogy ez a helye. Haló. Na mi van itt? De akart. Lehetek a bíró. Na ez bíró. Vállaljuk, igen. Vállaljuk. Jézusom, ne. Zalán mellette leszel a szerkesztő bíró. Nem leszek én semmi, csak jöttem hallgatózni. Meglegyünk hatan. Na, szuper. Jéj. Na, és hát akkor meg... De mi nem degradálunk. Arki. 30 napos, megnéztem most, mielőtt elkezdtem pofázni, a 30 napos átlagot 16 néző. Ezt
tény. Ezt nem én találom ki. Ha ezt beírom egy chatra, az nem rágalmazás, az tény. Igen, de viszont a tényeket... Az tény, viszont ami folyamatosan ott van, hogy Evgood partnereket baszogat azzal, hogy hogyan lettek partnerek, az is egy tény! Hello! Hát ez, hogy ki hogyan lett partner, meg hány nézője van, meg miért lett partner, meg hogy mit csinál a néző, hogy mit csinál több néző. De ez hogy rágalmazás? Hogyha valaki 16 nézőre kapott partnert, akkor mi ezt elmondjuk, az nem rágalmazás, ez nem. Hogy utána mi a véleményetek, az le van szarva. Ark nem 16 nézőre kapott partnerséget. Nem, nem is Arkról beszélek, nem Arkról beszélek, ez egy hipotézis. Hát most abból a szempontból most jó, megkapta, oké, csak akkor ne állítsa azt az adott ember azt, hogy úristen, én elértem azt az eredményt, és akkor teljesen jogosan. Tehát így... Ennyit tudok mondani az egészről. Aha. De most nekem akkor... Most kikapcsolta a facecamot? Nem, elment mostóba. Amúgy... Ja, nem hallottam. Fogalmam sincs, milyen flash-e van Zoz. Vegyük, itt van Zalán. Hagyta 10 embernek, hogy spameljen. Bement 4 hídra talán, amit te mind kibannolnád, de ugyanígy itt vagyunk, és itt is leszünk. Mert nem monkatos, ezért nem tudnak lebannolni a Twitch-re. Egy 10 percet szóval kapott nálam mindenki, mert az én csatemen ne legyen. És ott vannak? Ezzel provokáltad őket, tesó, és ezzel megharagudtak rád. Jól az, amikor téged pocok elkezdett oltani, bár nem vette komolyan. Bár ebből nem tudom, hogy mi igaz, mi nem érdekel. Nem esett neked jó alapvetően. Csak tudod, itt az a baj, hogy a másik szemszögét is nem erről kéne szólni, amikor valakit rosszulunk. Nem veszed észre magad, bazd meg. Te nem baszd most, most csak azért jött, hogy engem triggerelj? Hát gyere, bazd meg, élőben a sztájlom. Ne egy kibaszott Twitch-eten legyél kemény. Mi össze akarsz várni? Evgudott akkor, hogy bejöjjön ebbe a kibaszott beszélgetésbe, és vállalja föl magát, nem vállalja föl magát, bazd meg. Élőbe összeversz? Mert csak itt tudsz ugatni neten. Itt tudsz de összevernél? A fasz, nem nyúlok hozzá, menőbe vagy, de Evgudott akkor, hogy bejöjjön ebbe a beszélgetésbe, bazd meg. Tesó, ne beszélj így egy lányjal. Nem, nem, én nem szóval beszélek para, így, de elegem van abból, egy 19 éves lány, itt van két hete Twitch, és engem rágalmaz, bazd meg. Mindig lesznek trollok az interneten. De hol a picsában mondtam ezt? Na megint? Nem, azt mondod, nem nekik hogy... kell változniuk, neked kell változni. Így van. Igen. Megvan a 10 már nekem, nem kell nekem a challenge-ek. Megölt az előbb RPG-vel, 11 HP-re maradt a plebnek. Nem ölte meg a falling damage, pedig leesett a toronyból.